Na jó. ODB béget fogunk csinálni. Egy picit lepirítom ezt az olasz sonka különlegességet. Közben elkészült a bégel is. Kívül roppant, belül puha. Az a baj, hogy megint elfelejtettem felírni, hogy miket raktam a szószba. Aztán belemegy a már lepirított prosciutto sonka. Azt jöttem, hogy az egyik dédnagyám olasz volt. Erre megy egy szelet sajt. Ezt megkínáljuk még egy kis remuláddal. Remulád ügyek. Az, hogy mondjuk ki fogja tudni ezt megenni normálisan, az nekem is sejtély. Nagyon fontos. 2 jó szelet paradicsom, gondosan átmosott salika, és a trópusi vihardévre hallgató dressing. Egy egységnek kéne lennünk, szabd le az egységet! Az már nem éri körbe az acskó. Úgy került a bőrön, de kicsit meg kell nyomkodni, mert nem fér az acsiba. Ugye? 5 betű, 5 férfi, ODB.